Sziasztok! Ez itt a Kutyinfo Podcast. Én Bürger Zoltán vagyok, és ebben az epizódban Zimre Zsuzsával kérdeztük Varga Esztert, az MKKP Social Passivista csoport vezető alakját, hogy mivel is foglalkoznak ők valójában. A felvétel 2020. december 2-án online készül. Hogy is van, hogy te vezeted a social klubot, vagy ti vezetitek egy néhányat magaddal? Eredetileg hárman voltunk, aztán egyre redukálódtam. A többiek más pályát választottak inkább? Hát az a helyzet, hogy hárman alakítottuk a social klubot 2018-as választások után, Juhász Veronikával és Balog Eszterrel, és hárman vezettük egészen tavaly októberig, amikor Veronika képviselő lett a második kerületben, és hát ezzel akkora adag melózódult rá, hogy aztán úgy döntöttünk, hogy ő inkább most már csak azzal fog foglalkozni, a kerületi ügyeivel, amiben egyébként rengeteg szociális ügy is van, és így sok mindenben összedolgozunk. Eszter pedig elment gyereket nevelni a hazának, úgyhogy így egyedül maradtam. Tehát ez az egyedül, ez csak annyit jelent, hogy névlegesen egyedül koordinálom a social klubot, de egyébként természetesen nem egyedül csinálok mindent. Aki még sose hallott erről a social klubról, annak így el tudod mondani, hogy ez micsoda? A social klub az MKKP-n belül az a szociális ügyekkel foglalkozó alosztály, vagy divízió, mondjuk így, amit hát azért hoztunk létre, mert felismertük azt, hogy muszáj olyan ügyekkel foglalkozni, amik így ebbe a témakörbe tartoznak, mert ahogy a választásokkor kaptunk állami támogatást, amit jól elszórtunk a Rósányi kötékára, viszont a Rósányi kötékán kívül is rengeteg megkeresést kaptunk civilektől, egyesületektől, alapítványoktól és magánszemélyektől is, hogy segítsünk ebben abban, amire nem tudtunk és nem is szerettünk volna nemet mondani. Úgyhogy hát elkezdtünk ilyen apróbb segítségnyújtásokkal foglalkozni, ami rengeteg területre kiterjedt, például a hajléktalanság témára, élelmiszergyűjtésekre, különböző szervezetek támogatására, mint például a Budapest Pride, tehát arra például minden évben kimegyünk, támogatjuk. Úgy, igazából a Budapest Pride-ot, mint szervezetet nem tudjuk támogatni ténylegesen, elméletileg igen, meg ideológiailag támogatjuk őket. Igen, egyébként ezt akartam is kérdezni, hogy a civil szervezetek és a pártok viszonya az nem mindig egyértelműen rózsás, hiszen a pártok gyakran inkább csak fölülnek erre a hullámra, és megpróbálnak belőle valami fajta. Hát igen, ezt tapasztaltuk. Egyébként az az érdekes helyzet áll fenn itt Magyarországon, hogy a bizonyos civil szervezeteknek az alapító okiratában szerepel, hogy politikai párttól nem fogadhatnak el támogatást, ami egyrésztről szerintem helyes, másrésztről viszont bonyolítja és nehezíti a dolgokat. Konkrétan egyébként, ha már így a Pride szóba került, a Pride kapcsán én azt tudom elmondani, vagy azt tapasztaltam, hogy a Pride hónap alatt a legtöbb politikai párt, tudjuk, hogy kik nem, a legtöbb politikai párt egyébként kifejezi a támogatását, és olyankor a csapból is az folyik, hogy mennyire elfogadóak, meg természetesen megjelennek a felvonuláson zászlókkal, de úgy egyebet nagyon nem tesznek. Mi egyébként tavaly például már külön programot is szerveztünk a Pride hónap alatt, amiben is került a Pride hivatalos eseménynaptárában, úgyhogy azon kívül, hogy megjelenünk a Pride-on, máshogy is támogatjuk őket. Meg hát ugye az egész éves tevékenységünkkel támogatjuk őket, tehát tulajdonképpen az, hogy a kutyapárt az elfogadás csúnya szóval propagálja, tehát hogy ez kiterjed a homoszexualitásra is, meg úgy általában az LMBT közösségre. De hogy csak erkölcsileg kell támogatnunk, vagy nem tudom, tehát támogatni az ő mozgalmukat. Én nem úgy fogalmaznék, hogy kell, hanem hogy úgy lehet. Tehát, hogy máshogy nem nagyon tudjuk. De ezzel szemben úgy ti foglalkoztok a mély szegénységben élőknek, vagy egyéb rászorulóknak is a támogatásával, ahol viszont már nem csak az erkölcsi támogatás, hanem más is felmerül.
így van, hát konkrét, tehát nem szeretnénk adományelosztó központtá válni, de sajnos ez bizonyos mértékben elkerülhetetlen, mert egyrészt vannak olyan szervezetek, akik sokkal jobban, hatékonyabban tudnak működni a mi segítségünkkel. Tehát most például konkrétumot, ha mondok, például a Twist Olivier Alapítvány, ők ugye férfi hajléktalanokkal foglalkoznak. Nekik például konkrétan most is van egy, mint minden évben egyébként ott van adománygyűjtésük, meleg ruhákat, takarókat, meleg alsóneműket gyűjtenek, hogy aztán az utcai szolgálatosok azt a szolgálat során használják. És akkor ugye nekik segítünk például azzal, hogy mi is gyűjtjük ezeket az adományokat, és aztán átadjuk nekik. Ez azért jó, mert mi, mint kutyapárt lehet, hogy több emberhez jutunk el, mint ők egyedül. És ez ugye nem csak rájuk vonatkozik, hanem akkor ugye itt már ugye egy csomó másik alapítvány is szóba kerül. Például tudnám említeni a tartós élelmiszergyűjtést, amit ugye megrendezünk mostanában. Most lett volna a harmadik alkalommal januárban, most ez a járvány miatt elmarad, de például azok a szervezetek, akik egyébként együtt működnek már évek óta, őket támogatjuk azzal, hogy mi még hozzárakjuk azt a közönséget is, amihez mi elérünk, de ők nem. Tehát például a tavaly, nem is a tavalyi, de tavaly januárban is, és idén januárban is szerveztünk egy nagyszabású tartós élelmiszergyűjtést. Nagyon-nagyon jól szokott egyébként sikerülni, és akkor az ott összegyűlt élelmiszert, azt ezekkel a szervezetekkel együtt fölpakoljuk egy teherautóra, és elvisszük vidékre mély szegénységben élőknek. Ez tavaly például annyira jól sikerült, hogy az összes szállítmány, ami olyan körülbelül 2,5 tonna élelmiszer volt, abból olyan nagyjából majdnem másfél tonnát mi gyűjtöttünk. Tehát ilyen sokat számít az, hogy a kutyapár hozzárakja a saját közönségét. Ugye most van az a hír, hogy nem lehet a járvány miatt élelmiszert osztani közterületen. Szóval, hogy a járvány egyébként hogyan, meg milyen módon befolyásolta a ti munkátokat? Nagy tavaszi karantén alatt gyakorlatilag az egész kutyapár tevékenysége az szociális tevékenységé redukálódott, tehát nem is nagyon tudtunk más csinálni, mint például ugye főzéseket, kajaszállítást, bevásárlást, postára, a gyógyszertárba járást, kutyasétáltatást. Akkor ami még nagyon-nagyon fontos volt, hogy az online oktatás tudtunk úgy segíteni, hogy összegyűjtöttük a laptopokat, tableteket, okostelefonokat, és azoknak osztottuk ki, akik egyébként nem tudták volna megoldani az otthon tanulást. Én úgy tudom, hogy a kutyapártnak ez a tavaszi, nem tudom, járványügyi segítségnyújtás, ez nagyon jól működött bizonyos kerületekben, és nagyon nagy siker volt, és nagyon sok önkéntes vett részt rajta. Mik voltak a te tapasztalataid ezzel kapcsolatban? Hát igen, ugye Gergő a 12. kerületben tevékenykedett, ő azért nagyon ügyesen csinálta, és nagyon hatékonyan. Ő koordinálta ott a kerületben az összes önkéntest, rengeteg önkéntes segített. Egyébként nagyon-nagyon sok önkéntes volt, akit előtte nem ismertünk, tehát nem volt soha kutyapártos passzivista, de becsatlakozott a járvány alatt ebbe a tevékenységbe. Én nem foglalkoztam konkrét kerülettel, de itt a pártközpontban hetente kétszer tartottunk főzést, amit egyébként adományokból oldottunk meg. Tehát volt, aki pénzadományt adott, volt, aki konkrét élelmiszert, alapanyagot adott, Tehát ott és volt egy kiló krumplit, vagy ilyesmi? például volt egy húsfeldolgozó, aki egyszerre adott nekünk 20 kiló húst. Aha. Tudtunk főzni, és akkor ez azt jelentette, hogy heti kétszer főztünk olyan 60 adag ételt körülbelül, és akkor ezt szétosztottuk több kerületben. Jutott bele például Cseperre, Zuglóba, és a 12. kerületbe is. Azt tapasztaltam egyébként, hogy ugye a járvány alatt még többen kerültek olyan rossz helyzetbe, hogy tényleg a megélhetésük forgott kockán, mert
aki egyik nap a másikra él, és hirtelen a járvány miatt elvesztette a bevételét, annak tehát nem volt kenyér az asztalon már másnap. Úgyhogy rengeteg meló volt vele, és lett volna még több, hogyha még többen vagyunk, és még több anyagi forrásunk van. De hát abból kellett gazdálkodni, ami rendelkezésre állt. És volt bárkinek a verziójával szemben, hogy mégis csak egy párt az, aki, és a, tudod, a idézőjelben vicces párt az, aki adja neki az ételt, vagy nyújt segítséget, vagy ezt ebben nem nagyon foglalkoztak az emberek, hanem örültek, hogy kaptak segítséget. Nekem nem volt ilyen tapasztalatom, hogy bárki is ezen megrökönyödött volna. Nagyon örültek neki, persze. Én azt gondolom egyébként, hogy aki ilyen helyzetben van, hogy segítség nélkül nem tud enni adni a gyereknek vagy az unokának, azt abban a helyzetben nem nagyon érdekli, hogy éppen kitől jön a segítség, hogy most az önkormányzattól jön, vagy a kutyapárttól. Így konkrétum nem történt, hogy bárki is azt mondta volna, hogy hű, na hát a kutyapárt. Hát ez egyébként is a mi cselekvő, ilyen civil attitűdünk, nem? Hogy ahelyett, hogy arra várnánk, hogy majd az állambácsi megoldja a problémákat ott, ahol tudunk, vagy ahol eszközeink vannak erre, ott inkább megcsináljuk a helyet, hogy csak néznénk a sült vagy várnánk a Igen, sült. meg hát ránk egyébként sem jellemző, hogy tehát nem úgy szoktuk ezt csinálni, mint más pártok, hogy adnak egy gyereknek egy szelet csokit, és akkor 2 hónapig azt folyik a csapból is, hogy ő mit csinált. Nagyon sokan nem is tudták, hogy mi a kutyapárt vagyunk. Ez Én azért egyébként azt tipik. elmondom, ez nagyon aranyos volt, hogy amikor bevásárolni jártunk a főzéshez, akkor viszont ugye kutyapártos maszkban, kutyapárt számlára vettük az élelmiszert, és az áruházban az eladók meglepődtek, és hát ugye mondtuk is, hogy hát azért vásárolunk ilyen sokat, mert főzni fogunk, és rászorulóknak adjuk, és aranyosak, meg kedvesek voltak. És mennyire tudtatok együttműködni az önkormányzatokkal? Mert ugye itt voltak ilyen, én úgy tudom, hogy volt olyan kerület, ahol ilyen rivalizálás is volt, hogy ezt most ki kezdte, ki nem kezdte, volt, ahol jól együtt lehetett működni, tehát mennyire tud belesimulni a kutyapárt így az önkormányzati munkába, vagy ez szinte nagyon személy, tehát attól függ, hogy ki a vezető. Szerintem ezt mi nagyon ügyesen megoldottuk, mert egyébként is ez az önkéntes tevékenység, ebben mi nagyon otthon vagyunk, és például Gergőnél, mondjuk erről Gergőt kell kérdezni, de én azt tapasztaltam részéről, hogy amikor ez az egész elkezdődött, akkor ő azonnal topon volt, és rögtön tudta, hogy mit és hogyan kell csinálni. De az önkormányzatok ezt nem annyira tudják. Tehát az önkormányzatok nincsenek egyáltalán felkészülve ilyen krízishelyzetekre. Általában ugye az van, hogy egész évben vannak rászorulók, és a családsegítő például ugye tudja, hogy kik azok a családok, akik általában bajban szoktak lenni, és akkor rendszeresen kapcsolatot tartanak, viszont most sokkal több ilyen volt, és sokkal több polgárnak kellett segíteni. Például olyanoknak, akiknek egyébként általában nem szokott anyagi problémájuk lenni, de mondjuk például idős, és egyedül él, és akkor meg kellett tudni oldani azt, hogy elmenni helyette a postára, a gyógyszertárba, az élelmiszerboltba. És ugye a kutyapártnak ez ugye kis ujjából jön, hogy ezt hogyan kell csinálni, és én úgy tudom, hogy Gergő kerületében voltak ebből súrlódások, de azért ő ezt egész ügyesen megoldotta. Illetve én, akivel itt konkrétan kapcsolatban voltam, a zuglói családsegítőnek dolgozott akkor még, most már azóta már nem családsegítő, Rózsa Magdi. Ő is egy ilyen tipikus kutyapártos mentalitással egyébként állandóan cselekszik, és mindig ugrik, ha valakinek segítségre van szüksége. És rajta keresztül segítettünk például zuglóiaknak. Úgyhogy vele például nagyon jó volt együtt dolgozni mindig is. Egyébként milyen szervezetekkel dolgoztok még együtt, mert a családsegítő ez jó példa volt, de én úgy tudom, hogy számos egyéb szervezetekkel is közösen Hát cselekedtek. akikkel lehet, és akik nem félnek tőlünk, és akik hivatalosan is megtehetik, hogy együttműködnek velünk. Például az Age of Hope gyermekvédelmi alapítvány, nekik rendszeresen szoktunk segíteni, ha valamilyen adománygyűjtő akciójuk van, tartós élelmiszerrel,
tisztítószerekkel. Most például van ez a cipős doboz akciójuk, ezt minden karácsony előtt megrendezik. Ebbe például azzal tudunk nekik segíteni, hogy akkor a pártközpontot, ami Zuglóban van, hogy azt megadjuk adománygyűjtőpontnak, oda is érkezhetnek az adományok, amiket átadunk nekik. Illetve ugye itt is jön az, hogy nyilván ezt meghirdetjük, és akkor ezáltal sokkal több emberhez jut el ez az üzenet. Vannak még ilyen szervezetek, például a Budapest Bike Mafia, mondjuk például velük, és az Age of Hope-val szoktunk együtt főzni minden év decemberében, úgy hívják ezt az eseményt, hogy közös bogrács. Ők ezt minden évben megrendezik Csepelen, egy ilyen sporttelepen. Ott összejön rengeteg csapat, civilek, mi egyedül pártként, illetve alapítványok, meg civil baráti társaságok, illetve van olyan is, volt nem egyszer, hogy egy céges csapat jött ki, és akkor mindenki telefőzi a bográcsot, és akkor a BBM-nek a futárai vagy önkéntesei ezt kiszállítják családok átmeneti otthonába, a szállókra, úgyhogy ilyen szervezetekkel, illetve még ugye a Rusani kötéken keresztül is kapcsolatba kerültünk civil szervezetekkel, például az Igaz Gyöngy Alapítvány Erritók Nóra vezetésével, ő pályázott a Rósáné kötéken, így kerültünk kapcsolatba, és hát azon kívül is igyekszünk támogatni. Most például az idei tanszergyűjtést, azt is minden évben megrendezzük, most a Erritók Nóra Alapítványának, illetve tanodájának, ami Berettyóújfaluban van, küldünk ilyen kreatív eszközöket, amit a gyerekek ott a tanodában tudnak használni. Meg illetve tehát egyéb tanszereket, sportszereket, iskolatáskákat, focilabdát, ilyesmit, amit össze tudtunk gyűjteni, azt elküldjük neki vidékre. Tehát az ilyen szervezetekkel tudunk, és nagyon jó is együtt dolgozni, de ugyanakkor ugye vannak olyan szervezetek, akik bár szeretnének velünk együtt dolgozni, de nem lehet nekik. Így nekik maximum annyit tudunk segíteni, hogy mi is beszélünk azokról az ügyekről, amikről ők. Abba segíts még nekem, vagy azt meséld el, hogy említetted, hogy az Igaz Gyöngyel is együtt dolgoztak. Szóval, hogy hogyan tudjátok azt a balanszt megtalálni, hogy bár segítünk, és ezt propagáljuk is magunkról természetesen, de hogy mégsem csúszunk bele abba a politikai pedofíliába, amiben egyébként más szervezetek időnként mégis belecsúsznak. Hogy hol a határ? Szerintem annyira nem csúsztok bele, hogy gyakorlatilag nem is nagyon lehet olvasni arról, hogy nyilván nem azt mondom, hogy akkor pózoljatok focilabdával, mielőtt lekülditek Berettyóújfaluba, de hogy így nem nagyon látom ennek nyomát. Nagyon egyszerű megtartani ezt a balanszt egyébként. Azt az egy dolgot kell szem előtt tartani, hogy baromira etikátlan kihasználni egy nehéz sorsú embert, egy mély szegénységben élőt arra, hogy hogy saját magunkat fényezzük. Például, amikor megtartjuk nyár végén a tanszergyűjtést, az ugye gyerekeknek megy. Mi nem tartunk közvetlen kapcsolatot rászorulókkal, illetve hát igyekszünk nem tartani közvetlen kapcsolatot, hanem ezt úgy igyekszem minden évben elintézni, hogy valamilyen szervezeten, alapítványon keresztül az alapítványok tartják a kapcsolatot rászorulókkal, mi pedig az alapítvány segítjük. Tehát mondjuk összegyűlik egy hatalmas adag tanszer, akkor én ezt átadom az alapítványnak, és onnantól rájuk bízom, hogy ők kinek és hogyan osztják el. És akkor én nem fogok oda menni vidékre a Nyomornegyedbe, és fotózkodni a mezitlábas kisgyerekkel, hogy hú, de nagyon jó fej vagyok, hogy hoztam neki egy füzetet. Más pártok ezt megteszik egyébként, nem egyszer láttam,
Például választásokkor, és ez itt a belvárosban is történt, hogy az önkormányzati választásokkor, hogy egy képviselő jelölt kiment a térre, és akkor édességet, meg fánkot osztott a gyerekeknek, és akkor levideózza, meg lefotózza őket, és felteszi a Facebookra, hogy ő mennyire nagyon jó fej. Csak nem foglalkozik azzal, hogy ez nagyon-nagyon csúnya dolog egy rászorulóval szemben, hogy őt kihasználják, és gyakorlatilag reklámtáblának használják. Egy rászoruló, ha már olyan helyzetben van, hogy kénytelen élelmiszert vagy ruhát elfogadni valakitől, ő nem fogja a saját érdekeit védeni, és azt mondani, hogy kérem, ne fotózzon, vagy ne videózza le a gyerekemet, mert annyira örül annak, hogy valaki segített neki, úgyhogy ezt nekünk kell szem előtt tartani, ezt a dolgot. A másik pedig, a másik kérdésre válaszolva, azért szerintem, azért nem hallani erről sokat, mert ez az a tevékenysége a kutyapártnak, ami nem annyira vicces. Nagyon sokszor halljuk azt, hogy de hát a kutyapárt csak egy viccpárt, és soha nem veszünk semmit komolyan. Nagyon sokszor hallom ezt a vádat, hogy végre ki kellene állnunk valamiért komolyan. És akkor hiába is mondom azt, hogy de hát szoktunk. Mert ezeket a dolgokat, ezeket az eseményeket nem kapja fel a sajtó. Ha csinálunk valami baromi vicceset, akkor az végig szaladként a médián, de az, hogy például mennyi élelmiszert osztottunk ki a karantén alatt, az nem sok embert érdekel. Nagyon ritkán egyébként például a tartós élelmiszergyűjtésről, még mielőtt megtörtént volna, volt olyan hírportál, amelyik külön cikket írt a gyűjtésről. Egyébként ezzel nagyon sokat segített, mert sokkal több emberhez eljutott, és így többet tudtunk gyűjteni. De úgy egyébként más akciókról nem írnak, mert nem annyira vicces, nem annyira kutyapártos. Pedig nagyon is kutyapártos egyébként, szerintem ez maximálisan lefedi egyébként a kutyapártot, de úgy látszik, hogy valahogy nem sikerül annyira vicceset csinálni ezeket az. Fia, nekem még megütötte a fülemet az visszatérve az előzőhöz, hogy vannak olyan szervezetek, akik bár szeretnének velünk vagy veletek együttműködni, de nem tehetik meg. Hogy ennek mi az oka? Vagy mi kitiltja meg egy civil szervezetnek, hogy társuljon az MKKP-val? Ők egész egyszerűen hivatalosan nem tehetik ezt meg. Tehát nekik az alapítóban szerepel, hogy politikai pártól nem fogadhatnak el támogatást. Ja, értem. És ez a tárgyi adományokra, vagy önkéntes segítségnyújtásra is vonatkozik. Így van. Aha. Így van. Ja, úgyhogy ezt úgy igyekszünk, hát nem is azt mondom, hogy kivédeni, de tehát szeretnénk nekik segíteni, de maximum úgy tudunk, hogy azokról az ügyekről, amiken ők is dolgoznak, arról beszélünk mi is, ezáltal ez sokkal több emberhez eljut. Például, amikor a lámpásban tartottuk ezeket a beszélgető esteket, akkor csináltunk olyan alkalmat is, amikor például a MeToo jelenségről beszéltünk, és akkor nőjogi szervezetek képviselői is eljöttek beszélgetni. Wow. Én az ott voltam, ez egy elég jó előadás volt. Mondjad. Nem, az jutott eszem, hogy amikor ugye körbeírtuk a témákat, hogy mivel foglalkozunk ma itt, akkor mondtad, hogy te nagyon, nagyon aktuálisnak érzed, hogy most van ez a 16 akció a nők elleni erőszak ellen, ami nekem is szívügyem, mert ifjabb koromban Nanénak voltam az önkéntese, tehát hogy ez így abszolút láv téma, akármennyire is szörnyűséges és szomorú és elborzasztó, amíg ilyen van, hogy mi az, ami számodra, vagy az MKKP számára fontos ebbe az egészbe, vagy mit gondol erről a párt? Van-e egy ilyen közös gondolat, etikai, bármi? Közös gondolat. Én nem hiszem, hogy valaha is leültünk volna arról beszélni, hogy akkor megegyezzünk abban, mi a közös gondolatunk erről. De a kutyapártban egyébként is az a ki nem mondott mentalitás, hogy egyrészt elfogadóak vagyunk, és erőszakmentesek. És az egyenjogúság is nagyon fontos, és szerintem maximálisan érezhető a pártban.
Tehát nálunk például én nagyon örülök neki, hogy a férfiak és a nők azok egyenjogúak a párban, és nem az van, hogy a én, mint nő esetleg ne tudnék érvényesülni. Tehát ezt a párban egyáltalán nem tapasztalom. És ugye ez az, amit szeretnénk megtanítani másoknak is. A nők elleni visszatérve egyébként, borzalmasan elkeserítő a helyzet, és nem csak Európában vagy a világon, hanem Magyarországon főleg. Tehát ami itthon van ebben az ügyben, az valami szörnyen elkeserítő. Készült egy tanulmány, egy ilyen felmérés pár évvel ezelőtt, EU-s felmérés, amiben a megkérdezettek fele mondta azt, hogy bizonyos esetekben a nemi érintkezés az a másik fél beleegyezése nélkül is elfogadható. Ez már eleve egy borzalmas adat, de a legdurvább az, hogy ugyanez az adat Magyarországon nem 50%, hanem még több. Tehát itt Magyarországon még inkább, még többen gondolják azt, hogy a másik beleegyezése nem feltétlenül kell a szexhez. Meg ugye azt tudjuk most az IKEA új érzékenyítő kampányából, hogy a nőknek azt nem 50%-a átesett már lelki vagy fizikai bántalmazáson a Igen. családtagjától, ami engem szintén sokkolt, mert nem gondoltam, hogy milyen magas ez a szám. Hatalmas ez a szám, és még szerintem annál nagyon-nagyon nagy a látens esetek száma. Az biztos. Tehát azok közül, az ügyek közül, amik feljelentéssel végződnek, vagy inkább úgy mondom, hogy kezdődnek és bíróságra kerülnek, az esetek legnagyobb részében tényleges büntetés kiszabással járnak, de rengeteg olyan eset van, amiből soha nem lesz ügy. Ez szerintem azért is van, mert ugye a maga a bántalmazott fél segítséget kérni, vagy szégyelli is azt, ami vele történt. Tehát, hogy igazából lehetnek nekünk adataink arról, hogy hány feljelentés érkezik a rendőrséghez évente ilyen ügyekbe, de az meg sem közelíti a valóságot. És hogyha mi azt tanítjuk az embereknek, a nőknek, hogy egyébként nőket bántalmazni teljesen normális, és azt a pofon biztos kiérdemelted, akkor azzal azt üzenjük, hogy gondolja át azért többször is, hogy ő felhívja a rendőrséget, hogy otthon megverték, mert a végén még az lesz, hogy őt fogják meghurcolni. És egyébként erre borzalmas tapasztalatok vannak. Tavaly novemberben voltunk a Nane 25 éves fennállásának az alkalmából rendeztek egy konferenciát, ami volt szerencsénk részt venni, és hát olyan adatokat hallottam erről, meg olyan történeteket, hogy rendőrök miket mondtak nőknek, akik kihívták a rendőrséget, hogy őt valamilyen sérelem érte, hogy én teljesen ledöbbentem. Tehát amikor azt mondja egy rendőr a nőnek, akit megerőszakoltak, hogy tehát akkor nem szóltak szexuálisan. Mi az, amit a kutyapárt, vagy az MKKP Social ebben a témában tett, vagy tehet, vagy tervez tenni? És egyáltalán ennek a problémának mely szereplőihez tudunk, hogy mondjam, szólni, vagy akár, vagy beavatkozni valahol akár ebbe a trendbe, vagy folyamatba, vagy akár vagy akár eljutunk-e valamelyik szereplőhöz, akár a törvényhozásban, akár az áldozatok közül. Szóval, hogy mit csinálunk, és mi mit fogunk csinálni, hogy ez megváltozhasson? Amit mi tehetünk ebben az ügyben, az az, hogy beszélünk róla minél többet. Hogy minél több emberhez eljusson ez a dolog, és megértsék az emberek azt, hogy attól, hogy ő nem tapasztalt még ilyesmit az életében, attól még köze van hozzá. Mert a családon belüli erőszak az nem magánügy, az közügy.
És szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy információt toljunk erről a dologról, erről a témáról, hogy egyrészt azért, hogy az emberek felismerjék azt, hogy ők egy bántalmazó kapcsolatban élnek, és hogy egyáltalán nem normális ez, ami vele történik, és hogy kérhet segítséget, illetve az, hogy az emberek felismerjék, hogy ha a környezetükben valakit bántanak, és legyen valami információjuk arról, hogy mit tehetnek. Illetve a másik dolog az, hogy tehát hogy érzékenyítenünk kell az embereket arra, hogy bármennyire is nem tapasztalják ezt a jelenlegi életükben, de lehet, hogy később fogják, vagy lehet, hogy egy szerettük fogja. És akkor viszont fel kell készülniük erre az esetre, és fel kell vértezniük magukat tudással, hogy tudjanak segíteni. A másik dolog, amit tehetünk, az a politikai nyomásgyakorlás. Tehát, hogy a döntéshozókra nyomást gyakoroljunk, hogy meghozzák végre azokat az intézkedéseket, amik az áldozatokat segítenék. Hát ezzel egyébként nagyon-nagyon rosszul állunk, mert most például az isztambuli egyezményt kaszálták el a parlamentben. Gratulálok a KDNP-nek. Az isztambuli egyezményről egyébként, ha valakivel szóba kerül, és azt mondja az illető, hogy hát neki problémái vannak az isztambuli egyezménnyel, akkor két dolog van, amit azonnal meg tudok mondani, még mielőtt tovább beszélne. Az egyik, hogy mi az a három dolog, ami nem tetszik neki az egyezményben, a másik pedig az, hogy soha nem olvasta. Ugyanis ugye a Fidesz-KDNP az olyan propaganda eszközt csinált ebből az egyezményből, ugye ráhúzta azt, hogy ez migráns, meg gender propaganda, tehát ilyen szavakat kiragadott belőle, nem foglalkozva azzal, hogy egyébként miről szól, és milyen hasznai lehetnének, hanem gyűlöletkeltésre használta ezt is, és nagyon-nagyon sokan bedőltek neki. És mit tud ez ellen tenni a párt? Tehát, hogy az MKKP akkor ilyen nagyon komolyan elkezd edukálni mondjuk arról, hogy mit jelent az isztambuli egyezmény el nem fogadása, mit Hát lehet a komoly tenni. edukációnak azért vannak korlátai, sajnos személyi korlátai vannak, mivel hogy oké, hogy érdekel minket a téma, és mondjuk én is például napi több órát szánok arra, hogy kutatok a témában, de azért nem tartom magunkat a képesnek arra, hogy ilyen komoly edukációt folytassunk. De ha mi tőlünk telik, azt megtesszük, és igen, hogyha ilyen mértékű ellenkampány folyik az isztambuli egyezménnyel szemben, akkor azt megtehetjük, hogy beszélünk róla, hogy emberek, akkor el kéne olvasni, vagy ha nem akarjátok elolvasni, akkor beszélek róla, én összefoglalom 5 percben, mert tényleg az emberek sajnos úgy tudnak nyilatkozni dolgokról, hogy nincs róla egyáltalán információjuk, hanem a véleményvezéreknek a szavait ismételgetik. Tehát, hogyha a kormány azt mondja, hogy az isztambuli egyezmény az gender propaganda, akkor az emberek megijednek, és azt mondják, hogy fúj, nekünk nem kell a gender, meg különben is, de hát igaz, hogy nem tudjuk, mit jelent az, hogy gender, de azért nem szeretnénk. Tényleg nem tudják egyébként, elképesztő. Tehát a gender az egy veszélyes állat, ami megeszi a gyerekeket. Egyébként ez a három dolog, ami nem szokott az embereknek tetszeni az isztambuli egyezménnyel kapcsolatban, az egyik az ez a gender dolog, mert az egyezmény preambulumában le van írva, hogy amikor nők elleni erőszakról beszélünk, akkor ugye a gender, tehát az egyezmény az a társadalmi nem megfelelőjét, a gendert használja, mert tehát nem a biológiailag nőnek születetteket ér erőszak, hanem azok, tehát úgy, valahogy úgy fogalmazza meg az egyezmény, hogy ez a társadalmi nem, ez azoknak a viselkedés formáknak az összessége, amit a társadalom elvár egy nőtől.
És ezért használja ezt a kifejezést, hogy gender. De hát ezt nagyon-nagyon félre magyarázták, és meglátták ezt a szót leírva, és akkor azonnal nem olvasták tovább is, akkor ez gender propaganda. De hát összesen ennyi van benne leírva, hogy megfogalmazták, hogy mi is az a gender. A másik dolog, ami nem tetszik az embereknek, az a migráció. Azt mondta erről a Fidesz-KDNP annó, hogy az isztambuli egyezmény, hogy is volt, valami olyasmit mondtak, hogyha elfogadjuk, vagy ratifikáljuk ezt az egyezményt, akkor be kellene engednünk minden migránst. Ez nem igaz. Egyetlen ponton említi az egyezmény a migrációt, olyan kontextusban, hogy ha valaki menedékjogot kér tőlünk, azért őt, tehát ő nők elleni erőszak, a családon belüli erőszak áldozata, akkor ő neki menedékjogot kellene biztosítanunk. Tehát összesen ennyi a migráns téma az egyezményben. A harmadik dolog, ami nem szokott tetszeni, az az, hogy az egyezmény állítólag diszkriminatív a férfiakkal szemben. Hát... És ezt cáfolod? Igen. Az isztambuli egyezmény az soha nem volt hivatott kiváltani a BTK-t. Tehát a büntető törvénykönyvet. Így van. Tehát az egyezmény az kifejezetten a nők elleni erőszak megfékezéséért, megelőzéséért és az áldozatok védelmének a biztosítására született. Tehát azt mindenki látja, hogy a nőket sokkal gyakrabban éri erőszak, mint férfiakat. Ez egyszerűen azért van, mert a nők elleni erőszak az nemi alapú diszkrimináció. Tehát egy nőt nem azért bántanak, mert hideg volt a vacsora, vagy éppen felbosszantotta a párját, hanem egész egyszerűen azért, mert mint nőt nem tartják egyenrangúnak. És aki egy nőt lenéz azért, mert nő, mert saját magánál alacsonyabb rangúnak tartja, az nem csak a nőt nézi le, hanem lenézi a gyereket is, ugyanebből kifolyólag, illetve ennek a hierarchiának az legalján az állatok vannak. És ugye az isztambuli egyezményben a családon belüli erőszakkal kapcsolatban le van írva az is, hogy most ezt nem vagyok jogász, úgyhogy megpróbálom a saját nyelvemen fogalmazni, ha amennyiben egy valakit a családon belül ér erőszak, akkor a szerveknek hivatalból eljárást kell indítaniuk. Ez azért van, mert tudjuk azt, hogy a családon belül már csak azért is félnek az emberek feljelentést tenni, mert jaj, hát mégiscsak a fiam, vagy mégiscsak az apám, vagy mégiscsak az anyukám, tehát hogy egymást védik. És ugye mivel ezt tudjuk, hogy ez így van, ezért van benne, ezért foglaltatik benne az egyezményben az, hogy ilyen esetekben akkor is eljárást kell indítani, hogyha sértett maga nem tesz feljelentést. Ezt azért mondom el, mert amikor meghalt a Lópici Gáspár, akkor nagyon sokakat hallottam fröcsögni, hogy az isztambuli egyezmény mire jó, és különben is, és hogy diszkriminatív, és hogy nem védte volna meg a férfiakat, stb. De holott innen tudom, hogy nem olvasták el, mert ez feketén-fehéren le van írva benne. Hogy ilyen esetekre is megoldást nyújt. Tehát egyébként az isztambuli egyezmény az nagyon-nagyon gyakorlatias protokollt ír le az ilyen bántalmazó esetekre, hogy mit és hogyan kellene csinálni. Meg hát, ha én jól tudom, mondjuk csak sajtóhírekből, hogy azért itt egy ilyen pszichiátriai problémáról is beszélünk, ami nyilván megváltoztat bizonyos dolgokat. Tehát nem csak egy klasszikus családon belüli erőszakról van szó, ahol valaki erőszakos, hanem egy pszichiátriai probléma következtében bekövetkező erőszakról.
ami nyilván ezeket az eseteket is kezelni kell, megvédeni azokat, akik ennek áldozatai, csak hogy ez még egy ilyen plusz ebbe a történetbe. De hogy azt szerintem fontos, hogy elhangozza, hogy nem mindig nők az áldozatok, nyilván Így van. túlnyomórészt nők, de hogy nők, gyerekek és férfiak is lehetnek áldozatai bántalmazó személyiségeknek. Így van, természetesen senki nem tagadja, hogy férfiak is szenvedhetnek el ilyen bántalmazást, viszont nagyon-nagyon alacsony a számuk a nőkhöz képest. Azon gondolkodtam még, hogy aki úgy hallgatja majd ezt az adást, hogy nem ismeri a kutyapártot, meg nem ismer téged, az nem fogja tudni, hogy te ki vagy. Talán nem is fontos. Ki vagy te, hogy kerülsz a pártba, vagy hogy nem kerülsz, mit csinálsz egyébként, amikor nem harcolsz a nők jogai, az isztambuli egyezmény ratifikálásáért. Én úgy kerültem a kutyapárthoz, hogy 2017 évelején, amikor a Nullimpia kampány folyt, akkor úgy éreztem, hogy az, hogy aláírom ezt a kezdeményezést, hogy ne legyen olimpia, ez kevés, és ennél sokkal többet tudnék és szeretnék is tenni, és így csatlakoztam a kampányhoz a kutyapártnál, és én is gyűjtöttem az aláírásokat. Hát így rögtön olyan kutyapártos mentalitással a mínuszfokokba kiálltam pultozni, és hát onnantól így megindultam a lejtőn, vagy emelkedőn, nem is hívják ezt, és így belevetettem magam, és akkor már mindent csináltam. Még abban az évben, én akkor még Zuglóban laktam, és még abban az évben volt Zuglóban egy időközi kormányzati választás, és abban is részt vettem, meg hát nagyon-nagyon sok mindenben még. Aztán 18-ban ugye jött az országgyűlési választás, abban is részt vettem, az, hogy részt vettem, az igazából enyhe kifejezés, tehát 24 órából 40-et dolgoztam rajta. Aztán, hát ugye mindenfélét csináltam egyébként, ugye mindenféle szervezési feladatokat láttam el, aztán ugye a választások után, a 18-as választások után így a helyemre rázottam így a social-ben, mert hát mindig is ilyen szociálisan érzékeny voltam, és amikor csak tehettem, akkor segítettem valakiknek. Egyébként marketingesként dolgoztam régebben, és most is marketingesként dolgozom, amikor éppen nem kutyapártozom. De sokkal többet kutyapártozom, mint amennyit marketingelek. Tehát amikor én régen marketingesként dolgoztam, akkor is igyekeztem, akárhol is dolgoztam, akárkinek, mindig igyekeztem olyan tevékenységeket integrálni az aktuális vállalkozásba, ami társadalmilag hasznos. És aztán így, amikor a kutyapártban ezt elkezdtem, vagy folytattam, akkor ennek azért hasznát vettem. Tapasztalat szinten is, illetve kapcsolati rendszer szinten is. És hát a jövőre tovább vonatkozóan pedig szeretném ugyanúgy a social-t folytatni, de nyilvánvalóan minden olyan nagyobb akcióban, ami igénybe veszi a kutyapárt teljes passzivista állományát, abban ugyanúgy részt veszek. És a social-nek milyen tervei vannak? Mik lesznek a jövőbeni akciók? Hát nyilvánvalóan megnyerjük a választásokat, akkor igazságügyi miniszter leszek. És azonnal aláírod az egyezményt, igen? Azonnal, igen. Nem, vagy csinálunk egy újat, tehát egy ilyen sokkal hatékonyabbat. Okay. Az Isztambul egyezmény, mondjuk egy ilyen Budapest egyezményt. Milyen terveink vannak? Szeretnék sokkal több social-os akciót, úgyhogy klónoztatni fogom magam. Szeretnék, hogyha sokkal többet tudnánk foglalkozni úgymond ügyekkel, hogy inkább csak beszéljünk róla, mert sajnos nagyon-nagyon sok időt és energiát veszel az adomány szervezés. Mint mondtam, nem tudjuk megkerülni, mert nagyon fontos egyébként, és nagyon sokat segítünk így ezáltal a szervezeteknek, meg magánszemélyeknek, de azért próbálom elkerülni azt, hogy ilyen adománygyűjtőponttá váljunk. Erre egyébként van egy nagyon-nagyon jó terv, ami már egyébként a megvalósítás fázisába lépett, és kizárólag az én hibám, hogy még nem valósult meg. Egy applikációt terveztünk,
ami azt tudja, hogy az különböző szervezeteket térképen mutatja. Ez igazából olyan, mint egy funkcionális Google, GPS alapon működik, térképen mutatja a felhasználóhoz legközelebb lévő olyan adománygyűjtő pontot, ami azt az adományt tudja fogadni, amit ő éppen felajánlana. Ez nagyon-nagyon megkönnyíteni a mi munkánkat is, mert akkor nem hozzánk futnának be ezek a felajánlások és kérések, illetve megkönnyíteni a felhasználó dolgát is, meg a magádnak, a gyűjtőszervezetnek is a dolgát. Mert én például azt tapasztalom minden évben, ez karácsony előtt csúcsosodik ki leginkább, az emberekre rájön az adományozhatnék, és azonnal elkezdenek összeszedni mindenfélét, aztán jön a telefon, hogy Eszter, itt állunk egy hatalmas zsák ruhával, hova vigyem? És akkor nekem meg ki kell találnom, hogy akkor most éppen arra hol van szükség, viszont hogyha ez az applikáció elkészül, akkor az pár gombnyomással ezt a problémát meg fogja tudni oldani, mert az ember egyszerűen csak rákeres arra, hogy férfi kabát, vagy gyermekjáték, vagy tartós élelmiszer, és akkor a hozzá legközelebb eső pontot rögtön mutatja térképen, hogy akkor most éppen ide viheted. Úgyhogy most ennek az applikációnak a megvalósításán dolgozunk. Le van programozva, rajtam áll a dolog még mindig, úgyhogy ha sikerül klónoznom magam, akkor be fogjuk fejezni, és élesítjük. Megszabadulnál egy csomó telefonhívástól, és kényelmesebb lenne az életed. Valószínűleg az otthonom is kényelmesebb lenne, mert nem kellene tárolnom annyi mindent. Jó, hogy te vagy a tárolóhely is, te vagy az ideiglenes raktár? Nagyon sok esetben igen, tehát igazából akik a kutyapártnak szeretnének adni valamit, vagy a kutyapárton keresztül szeretnének adni, azok a pártközpontba viszik általában az adományukat, de ugye nekem a teljes ismeretségi köröm hozzám hozza ezeket a dolgokat, úgyhogy itt nálam minden van, és ugye folyamatosan próbálom elosztani. Logisztikai központ. Igen. Lehet, hogy állami támogatást kéne felvennem egy ilyen raktárra. Így, olyan abszolút támogatom az ötletet. Igen, hogyha meg akartam kérdezni, hogy mit kérnék karácsonyra, de már nem szükséges, mert már tudom raktárbázist. Eddig a felvétel. Ha szeretnétek értesülni a következő adásokról, iratkozzatok fel a csatornánkra. Megtaláltok minket az Anchor, a Breaker, a Castbox, a Pocketcast, a Radio Public Podcast oldalakon, továbbá a Google és az Apple Podcast lejátszóiban, valamint a legtöbb podcast alkalmazásban, a Spotify-on és a YouTube-on is. Kérlek, hogy véleményeteket fejezzétek ki a megfelelő gombok nyomkodásával, és élő szóban is tudtok nekünk üzenetet hagyni az Anchor FM oldalunkon keresztül. Sziasztok!